Sziasztok! Én Gergő vagyok. Ebben a videóban Parker pálya lesz végre. Na, akkor, de jó. Hihi. Na, akkor Parker pálya, ami jó, nagyon, hogy így vissza. Ó, itt lehet. Piros leszek, piros vagyok. És akkor milyen effekt legyen rajtunk? Mert ez tetszik. És jön velem, de jó. Nagyon jó. Így. És jön. Így. Checkpoint. Na, ahogy mondtam, de jó. Így is úgy marad. Ahogy mondtam, ez egy Parker pálya, és nem fut a karakter. Na, Parker pálya. És ja. Mert félig jó vagyok a parkörökben, hogyha jól ugrok, vagy hogyha fut a karakter, akkor tök jó. Igen. És végre elvittem egy gép, vagy hát elvittük, mert apukám is jött velem, vagy igen, elvittük egy gépeshez a gépet, szóval már akárki jöhet, és beszélgethetünk így, és nem csak én leszek itt. Föl is sétálhattam volna, nem kellett volna felugrálnom. Nether. Egy netherös pályát, egy Parker netherös pályát már egyszer kijátszottam. És ment a francba. Na, ment, és nem a legkönnyebben. Szóval, ja, nagyon nem szeretem a Parker pályákat. Vagy hát nem a Parker pályákat, hanem a netherös Parker pályákat. Azokat végképp utálom. De mindegy, mert ez is megvan. Francba. Igen, azért nyomom meg a shiftet, mikor közelítek egy... közelítek egy ilyen ugráshoz, hogyha itt vagyok fölötte, akkor megnyomom a shiftet. Nem tudom, hogy a jobbak tudják-e, hogy miért. Remélem tudják. Akik meg nem tudják, azt azért, mert így könnyebben lemegyek. Na, könnyebben lemegyek. Ahonnan le tudjátok tölteni ezt a mappot, lent lesz a leírásban. Szóval, ja.
És aki szerint... wow, sikerült végre. Na, itt. Na, aki szerint meg unalmas a videóim, azokat nem érdekel. Na, miért nem? Na, így? Így. Slime-os részeket utálom. Megmondtam. Mondom, utálom. Slime-os rész azok nekem nem jönnek be. Na várja. Megnézek valamit. Nem tudom, hogy ez egy csalás. Ja, értem. Értem. Francia. Háttérzeért, bocs. Nem, mondom háttérzeért, bocsánat. De egy kicsit zajos a ház. Ugranik. Értem már, hogy kell ezt. Na, slime mosat. Na. Nem jó. Oh. Megnyomtam véletlenül. Akkor innen. Így, nem. Nem. Tartanyál már fel. Na. Hiszem el. Nem jó. Most már azt se tudom megcsinálni, de... Nem. Ezt nem hiszem el. Aki nem bírja a slime-okat, azzal egyetértek. Miért? Hogy kell ezt? Nem jó. Na várjál. Kicsit előre. Aztán. Ez nem tudom mennyire fog tetszeni nektek, hogy én itt szenvedek, de majdnem. Megszéle. És nem, megnyomtam a ugrást, nem szabad a slime-on megnyomni. És most mellé. Most ki. Nem jó. Így. Nem jó. Jó. Nem jó. Most meg még egy picit sem. Nem. Ezeket a slime-okat utálni kell.
jó. Na. Ne szívas. Nem jó. Nem jó. Nem jó. Nem jó. Ez. Nem jó. Kutyák kint ugat? Nagyon jó. Én meg mellé ugrok. Egyszer sikerül, és most azt is elrontottam. Na. Ezt nem hiszem el. Nem jó. Nem jó. Ne. Nem jó. Igen. Mondom, utálom a nedrűsüket, de ezen kívül azért is megcsinálom. És úgy lássátok, hogy nem csalok, ezért vágás nélkül. Ez a videó vágatlan lesz. Ezért hagyom benne, hogy így szenvedek. A francba. A francban, ez jó lett volna. Nem jó. Hát ki kéne venni a izét. Partikült, mert az már kezd idegesíteni. Szerencsére vissza lehet menni. Szóval ja, ez vágatlan videó lesz. Ja. Hát azért mondtam, hogy bocsi, szóval, ja. És a közel jövőkben lehet, hogy lesz live. És meg... Na, szóval a közeljövőkben lehet, hogy lesz live. Na, megvan, hogy kell. Ez is megvan. Jó. Akitől letöltöttem ezt a mappot, meg láttam ezt a mappot, egy kicsit gyorsabban csináltam meg ezt. Na, így. És ez a megvan. Így, végre. Na, ez egy halál. Nálam a nedörös pályák. Fú, azokat utálom. Nedörös pályákat utálom. Ne. Na. Igen. Azért nem beszélek, mert koncentrálok, hogy ne essek le. Egy. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. 13. 14. 15. 16. 17. 18. 19. 20. 21. 22. 23. 24. 25. 26. 27. 28. 29. 30. 31. 32. 33. 34. 35. 36. 37. 38. 39. 40. 41. 42. 43. 44. 45. 46. 47. 48. 49. 50. 51. 52. 53. 54. 55. 56. 57. 58. 59. 60. 61. 62. 63. 64. 65. 66. 67. 68. 69. 70. 71. 72. 73. 74. 75. 76. 77. 78. 79. 80. 81. 82. 83. 84. 85. 86. 87. 88. 89. 90. 91. 92. 93. 94. 95. 96. 97. 98. 99. 100. 101. 102. 103. 104. 105. 106. 107. 108. 109. 110. 111. 112. 113. 114. 115. 116. 117. 118. 119. 120. 121
zsigereimben érzem, hogy ez meg lesz. Használom azt a trükköt, hogy mindig amerre van a jobb kezem, a játékban, arra kell menni. És hogyha az nem működik, csak követem amerre kell menni, mutatja. És kijutottam. Így. És csak így, és meg is van. Na, egyik videós itt neki nagyon nem ment. Hát most nekem se. Használom a double jumpot. Francba. Így. Na. Erre. Blokkmadár. Duci madár. Na mindegy, akkor mehetünk tovább. Hát ez könnyű. Na, az a videós itt meghalt. Jaj. Itt meghalt. Remélem én nem. Várjál. Azért számolom, hányszor haltam meg itt ennél a részénél. Eddig tartok 3-nál. 4. Mert ő nem tudom hányszor halt meg. Én meg, hogy lássátok, hogy nem csalok. Ezért vágatlan videót adok. Igen. 7. 8. 10. Itt 10 visszacheckpointozást nem akarok. 10. De legalább nem itt, ezeknél a picukáknál. Ja. Igen, néha mást fel tud bosszantani ez a jumpolás, de engem annyira nem szokott. Na, itt. Hopp. 1. Itt kell számolni, mert az egy nehéz. És egy halál, hogy visszamentem, és nekem sikerült. Jó, nem a legesleg elejére, de sikerült. Láthattátok, vágatlan videó. Most itt vagyok újra. Most ezt nem számítom bele. Ezt itt.
és sikerülni fog. Ezeket, amiket itt halok meg, nézzétek, hogy na, mindjárt megmutatom újra, hogyha odáig eljutnék, na, igen, utána, na, itt vagyok újra, figyeljétek, semmi, na, nem csalok, semmi, de hogyha újra odáig eljutok, akkor legalább sikerülni fog, hogy nekem elsőre sikerült annak a videósnak, akit most nem akarok hirdetni, vagy nem tudom, hogy szabad-e, nem Szóval... Mi? Jó, akkor... Jó. Aki a tesóm most mondta, hogy lehet, akkor zsidóvucskának nagyon nehezen sikerült átjutni neki. Háttérzajért, bocsi. Na, mert dumál. Szóval, ja. A videó nem vesz most le FPS-t. Most nézem. Jaj, nem. Innen. Ő nekünk kell ez. Így. És most jó, csak oda kell. Annak a sarkára. Arról a sarokról arra. Szóval így kell ezt megcsinálni. Hogyha letöltitek ennek a mapnak, ami ott lesz a leírásban, ezt letöltitek, ezt ennél a résznél, ezt így kell megoldani. Ennél a résznél nagyon nehezet nem adott még fel. Kivéve akik nem tudnak parkőrözni. Azoknak nehéz lehet. De nem a legnehezebb. Csak mért ki, hogy hol van a sarka. A másiknak is, meg amint te neked kell elugranod. Mondjuk innen középről elugrasz, így, és már ki van mérve. 2 blokk magasat ugrik, hogyha innen középről, és a széléről tudsz elrugaszkodni, hogyha nem így. Itt simán átugrálsz, elfutsz így. Aztán meg már itt is vagy, hozzádőlsz ennek, elnézel arra, és elkezdesz futni, azt így. Hát mondjuk mérd be, hol van a közepe. Ha nem tudod bemérni, akkor nézd meg, és aztán nézd meg, hogy milyen gyorsan fut a karaktered oda. Szóval itt vagy, így beméred, hogy ez lesz az a blokk. Visszajössz így ide, akár még ide is, és így elrugaszkodsz. Most nekem egy kicsit tovább ment, szóval nekem mindegy. Nem? És hogyha így, akkor gyere. Na, akkor gyere vissza ide. És így, voilà. És
nekem megy, csak most nem tudom, hogy videóban mennyire látszik, de nekem belagol. Most ez, de nem baj, mert így is úgy is meg fogom csinálni. Szóval igen, ez nem a legnehezebb pálya. Én is csak a laggokért esek vissza. Ja. Látjátok? Vagy hát nem tudom, videóba mennyire lehet látni ezt a kis laggom, de nekem laggol. Igen. Így. És lag is, vagy nem lag is, aki szeretné ezt kipróbálni, ott van a leírásban, nézze meg, töltse le, és próbálja meg. És akinek sikerül ez elsőre, leírom a Facebook linkje, ott lesz a leírásba, ott küldjétek el, és megnézem, hogyha nektek elsőre sikerül, akkor megnézem, és csinálok neki egy ilyen videót, külön videót neki, amiben benne lehet. Meg elküldi, amilyen van, mondjuk Skype-on hívhat engem, nem vagyok fenn mindig Skype-on, de hívhat, és csinálunk vele egy videót. Szóval ez egy jó ajánlat. Csak annyit kell tennie, hogy letölt akármilyen felvevő programot. Én lehet, hogy leteszem az Actionnek a linkjét, és sok linket kell letennem, na mindegy. Na, leteszem az Actionnek a linkjét, azt letölthetitek, és boom, F9-el el tudod indítani, ezt a pályát letöltöd, akár hogyha nem akarsz az egészet bevideózni, akkor simán elindíthatod innen is. És hogyha elsőre sikerül a videódban, akkor veled fogok csinálni egy videót, és az fog nyerni, aki elsőnek át tudja ugrani, és elsőnek beküldi. Szóval ez szerintem egy jó ajánlat. Aki nem videózik. Aki meg videózik így is úgy is jó, mert ő is felveheti, én is felveszem. Ő benne lesz a saját videójában is, meg én az övébe, hogyha egy nagyobb nézettségű, de engem nem érdekel. Vagy ő nem videózik, az neki jó, mert benne lehet egy videósnak a videójába, és nekem jó, mert találkozhatok az egyik nézőmmel. Szóval igen, az egy jó ajánlat felőlem. Ja, igazán jó lenne, hogyha leállna ez a kis lag. Nem tudom, videóban hányszor lehet látni, hogy én laggolok, remélem egyszer se. De remélem. Jó. Igazából ezeknél lehet
hogyha valaki annyira profi, az, de gondolom nem lehet ezt így megcsinálni ennél a résznél, hogy simán így elfut, így, jaj, így elfut, és úgy eltungarja. Szerintem ezt nem lehet így, pont ennél a résznél. Tessék, most nekem is került, de engem nem érdekel. Így. Nem. Így. Így. És így. Most nem érdekel. Újra csinálom. Laggal, vagy lag nélkül. Nem. Most ajánlott, hogyha vissza akarod vonni ezt, na, látjátok? Túl sokat szenvedtem már ott, túl sok volt nálam a lag, jaj. Nyomjátok meg a shiftet, amikor vissza akarjátok hívni magatokhoz az embert, azaz így. Megnyomjátok a shiftet, mert az úgy egy kicsivel könnyebb, hogy ne essetek le, de azért, hogyha kerítéses ugrálást csináltok, na az már nem a legjobb. Na, így. Tessék, elment a lag, elment. Még tőlem is elment a lag, elment a lag. Most meg túlugrom. De engem nem zavar. Elment a lag. Lehet az action miatt van egy kicsit, vagy nem tudom. De elment a lag. Most én bénázom. Na, elment a lag. Már kétszer elsőre átugrottam. Szóval igen, most újra. Nem tudom, hogy mást hogy tud felületesíteni a parkűr, hogy sokszor leesik. Engem ez nem érdekel. Más biztos érdekel, hogy sokszor leesett már és felidegesíti, de engem nagyon nem. Hát ja. Kivéve akkor, hogyha az már annyiszor megtörténik, hogy már az egész nap letelik, az már bosszantó. Na, nem baj, engem nem érdekel. Néha így sóhajtok egyet, azt kész. Le van, én leteszem magamról a feszültségemet. Így parkűröknél. Szóval, ja. Most egy kicsit visszajött a lag. Hát érzéért, bocsi. Nem tudom mennyire. Egy másodperc. Levi, please, ne csináld. Na. Tesóm. Az a gáz, hogy lesz majd, vagy van a bele videó. Na, kész is. Oh, az ott nem tudom mi. Ez gőzöm sincs.
hogy mi az. Nem tudom elképzelni, hogy ott mibe tudok beütközni. A kerítésre nem, mert akkor bejebb, ebben nem, mert túl nagyot ugrok ahhoz, nem is értem. Jaj, látjátok, hogyha ilyen van, jó a shift. Hoppá. Így, na. Na, sikerült végre. Hú, nagy nehezen, de sikerült. És kész. Húha. Checkpoint. Azért itt aztán van. Hú, visszamegyek arról, amerről jöttem. Innen, és használom azt a jó kis trükköt. Ez aztán tök jó, hogyha van egy ilyen trükk a tarsajodban, mert ki tudja, nem tudhatod előre, hogyha nem használod ezt a trükköt, ki tudja, akár még el is tévedhetsz. De, hogyha megjegyezed, hogy mindig a jobb kezed irány után mentél, akkor simán meg lehet az is, hogy vissza tudsz találni. Várjál, nem volt erre? Jó. Na, szóval igen. Szóval így né. Ez egy ilyen kis labirintus-szerűség, ami engem nagyon nem tud meghatni, mert itt is megőrzem a nyugalmam. Szóval igen. Hát, ja. Amúgy előre szólok, hogy majd írjátok meg, hogy legyen-e még ilyen parkűrös, nem vágom meg videó, és hogyha igen, akkor lesz, és hogyha nem, akkor nem lesz. Hogy nem vágom meg ezeket a kis videókat, mert jó lenne tudni. Én itt ugyanúgy szórakozom az időt így magammal, de így nem tudom, hogy nektek is tetszik, hogy én itt szenvedek. Hogyha tetszik, hogy én itt szenvedek, akkor tessék. Na, megcsináltam. Na, hogyha tetszik nektek, hogy én itt szenvedek, akkor írjátok meg, hogy tetszik, hogy szenvedsz. És hogyha nem tetszik, akkor írjátok meg, hogy nem tetszik, hogy szenvedsz. És ha tetszik, hogy szenvedsz, azt hosszúval írjátok meg, hogy tetszik, hogy szenvedsz. Így, mert akkor örültök, hogy én szenvedek, ti meg nem. Így. Ez nem volt jó, megálltam. Igen, ez 4 blokkos ugrás. Na.
kicsit a karakter, amikor fut, akkor lelassul. Jaj, na mindegy. Végre sikerült azt. Jaj. Nem, mindegy, nem ugrott, de nem baj. Ennyit elszenvedek. Más videósok ezt a görgős benyomósova használják az ugrást, hogy tudjanak duplát ugrani, de én nem, mert nekem nem jön az be. Nem akarom átállítani se aztán újra visszaállítani. Nekem nem. Aztán majd lehet rászokok, de nem. Nézzétek meg, egyszer sikerül valami, mondjuk legyen ez a nézzünk át a munkára. Sikerül valami egyszer az életbe, aztán meg vége is van. Ez ugyanilyen, mint a Parker. Csak itt úgy van, hogy itt vissza tud csinálni. Csak nem szabad túlugrani. Így. És így. Hoppá. Azért egy jó tipp, ne nyomjátok hosszan a space-t, mert akkor folyamatosan ugrik, és itt egy checkpoint, na de jó. Így. Mert akkor így folyamatosan ugrál. És az nem a legjobb. Igen, én most ezt a kis trükköt fogom alkalmazni. Nem. Hogy innen így. És itt is van checkpoint. Így. Így. Na, tessék. Itt is van. Na. Amire számítottam. Meg bekövetkezett. Nem. Igazából ez a pálya kicsit trükkös, mert hogyha valaki le akarná csalni, azt nem tudja. Szóval ebben a pályában az is jó. Igazából nekem tetszik ez a kis szőnyeg így, ilyen díszes, ilyen. Így. És kész. Leesek, checkpoint. Bocsánat. Meg volt kaja, szóval, és most
töltöttem fel ezt a videót, de remélem meg tudtak bocsátani. Na, hogy ezeket utálom. Ezeket, hogy feljöhet a tetejére, de fölösleges, mert semmi nincs itt. De ezt most én így nem értem. Várjál. Most oda. Ezek vagyik. Jó. Értem. Így. Nem a legkönnyebb. El kell mondanom. Ez azért leizaszt. Azért még néha engem is. Vigyázni kell, hogy ne így ugorjatok, mert akkor lelassultok. Na, ilyeneknél jobb. És checkpoint. Végre. Így, ne. Hogyha van egy ilyen... Jaj. Hogyha van egy ilyen... olyan, akkor annak a közepére ugorjatok, mert akkor az sokkal jobb. Na, átjutottam. Kész. Nagyon jó. Mi ez? Nekem vége. Hopp. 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 Hoppa. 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 Így is meg lehet oldani, de így nekem jobb. Hogy slime-ról pattanok. Ajjaj. De azt kellett. Oké. Jó, leértem. Úgyhogy nem adom meg, szóval átvittem. Nem is tudtam volna. Túlélő mód. Átvittem a pályát, tessék. Ja, ezt még nem is mutattam meg nektek, hogy itt van egy kis baba, meg itt a két készítő, meg egy ilyen. Ja, hárman készítették, ezért ott van a nevük, ezért hárman. És itt tudtak, itt lehetett elindítani. Ez tök jó. Click in. Így. Itt ilyen infót ad ki. És itt van az egész pálya, amit én átvittem. A legutolsó volt a legegyszerűbb. Itt lehetett, itt a szabályok, itt én nem olvastam el, de nem baj. Vagy hát én tudtam. Erre vannak a particle effektek. És akkor ezt elszüntetem. Megnézzük ezt. Enderman vagyok. Piu. Akkor ezt is le. Akkor szellem vagyok. De jó. Na. És a legutolsó enchant könyv vagyok. Igen. Akkor én megyek is. Én Gergő voltam. Sziasztok!